Student Cool vagyok, és itt vannak az osztálytársaim, Enjoy, Gamer és Szóló. Na. Itt van velünk Edu Gaming, azaz az ED csapat. Sziasztok! Sziasztok! Na, és itt van egy osztálytársunk, egy nagy loser, akit úgy hívnak Rául. Én nem loser vagyok, csak hülye. Jó, hogy bevallod. Na és most lyukas óránk van, és kijöttünk ide a parkba, szép napunk van. Hát azt szeretném mondani, hogy holnap persze kapom meg a Fajkán 4-et PS3-ra és a Primer-t, és lesz egy olyan videó, ahogy kibontom. És hogy is mondjam el, már csak egy nagy kaja osztálytársunk hiányzik, aki 5-ös, és megkérlek szépen iratkozzatok fel Student Coolra, Szólóra, Eddie Gaming. A csatornám linkjét tett ki a leírásos piárosra. Na, és Enjoy Gaming. Na, és hát nagyjából ennyit szerettünk mondani. Sziasztok! Hello!